tegnapi miatt. Féltékeny idióta voltam, nem tudom, mi jutott belém, nagyon sajnálom. Nem is semmi baj, mindenkivel előfordul, mindenkinek vannak rossz időszakai. De hagyjuk is, hát beszéljünk másról. Hát annyira aranyos, végre van egy új osztálytársunk, aki helyes is. Szerinted? Hát az az igazság, hogy én már ismerem egy ideje, mert nem is tudom, 1 vagy 2 éve, amikor voltunk nyaralni, akkor már találkoztunk. Tényleg, és Nyugi, nem volt semmi köztünk. hát mesélj el mindent. Hát ez úgy volt. Szia, mi újság? Na, hogy ment a verseny? Tök jó volt, képzeld, aranyérmet kaptunk. Azt a... Hát de igazából nem is ez a lényeg. Képzeld, Ápi tegnap elhívott valahova, hogy találkozzunk. Randi-szerűen? Igen, valami olyasmi volt. És mi volt? Gyere, útközben elmesélem. Menjünk.